Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Tisztelt Érsek úr, nagykövet úr, alelnök úr! Szeretettel köszöntök mindenkit, aki eljött erre a nagyon szép ünnepségre, és bízom benne, hogy nem az utolsó ilyen esemény lesz ennél a háznál. Sokszor voltunk már itt, sok apró lépést tettünk meg annak érdekében, hogy most eljuthassunk eddig a pillanatig. És nagyon örülök annak, hogy példaértékű az az összefogás, az a munka, ami ennek a háznak a felújításában, működtetésében, környezetének rendbehozatalában és a mai ünnepi eseményben összpontosul és valósul meg, hiszen ez a környék és ez a ház évekkel ezelőtt a pusztulásra volt ítélve. És valahol az a folyamat, az a fejlődés, ami tapasztalható, az egy picit összeköthető városunkkal is. Hiszen azt látjuk, hogy összefogás van, együttműködés van, egymás elfogadása van, egymás tisztelete, ott nagy dolgokra lehetünk képesek. És ez a közösség, ez a ház, és most már reményeink szerint ez a park és ez a szobor is ezt fogja jelképezni. Ezen az úton kell tovább mennünk. Egymás segítve, hittel, szeretettel, egymásért és a városért dolgozva. Sokat tehetünk annak érdekében, hogy több ilyen helye is legyen a városnak. Én szeretném mindenkinek megköszönni, aki a kezdetektől fogva támogatja ezt a közösséget, támogatja ennek az épületnek a rendbehozatalát, a park kialakítását, és elértünk egy olyan pontra, amikor már nem csak egy házról, nem csak egy helyről beszéltünk, hanem egy zarándokhelyről is, hiszen II. János Pál szellemisége erősíti majd a lelkünket itt, és reméljük az egész városban. Köszönöm szépen alelnök úrnak a felajánlását, hiszen tőle kaptuk a szobrot. Köszönöm szépen Kecskemét város képviselőtestületének, akik az első pillanatban az ügy mellé álltak és támogatták döntésükkel a szobor felállítását. És köszönöm szépen Farkas P. József úrnak és a közösségnek azt a munkát, amelyet itt folytatnak hosszú évek óta, és bízom benne, hogy az együttműködés ez nagyon hosszú, és az eddigiekhez hasonlóan baráti lesz. Még egyszer tiszteletnek köszöntöm önöket.